Sziasztok! Szeretnék nektek egy témáról beszélni egy picit, amíg úton vagyok, méghozzá a munkahelyi ártalmakról. Ugyanis most vettem le a kötést az ujjamról, ma kaptam egy szteroidos injekciót a hüvelykujjamba, ugyanis pattanói szindrómám lett. Ez mind a két hüvelykujjamban már jelen van, a bal oldaliban most már tarthatatlanná vált, a jobb oldaliban már még csak néha érzem, úgyhogy ezzel még egy picit várok, illetve annak a kezelésével. A mai napon egyébként nem dolgoztam pont emiatt, mert ugye azt mondta az orvos, hogy ez azért, mikor ugye megkapom az injekciót, akkor aznap azért ne dolgozzak, de másnap már mehetek. Na most, hát igazából fáj, tehát olyan fél egy körül kaptam meg, és sok mozdulat egyáltalán nem esik jól. Úgyhogy egyébként a hetem úgy alakult, hogy holnap véletlenszerűen még szabadnapos leszek, ami most egyáltalán nem gond, mert nem tudom még, hogy holnapra ez hogy fog megváltozni. Úgyhogy most még van egy napon pihenni. Igazából én ezt nem így alakítottam volna, ez így alakult, de most ez előny. Miért mondjuk mi körmösök, műkörmösök, kézápolók, hogy lazítsátok el a kezeteket? Hogy ugye mitől alakul ki ez a probléma, ami nálam is kialakult? Egy az, hogy van ugye egy folyamatos, egy olyan kéztartás, ami egyébként a vendégektől független, ami több órán keresztül ugye ugyanabban a pózban tartod mind a két kezedet. Oké, hogy közben átveszed a reszelőt, átveszed az ecsetet, mondjuk a jobb kezedbe, de a bal kezeddel folyamatosan tartod a vendégnek a kezét. Még ha csak tartani kéne. De ugye rengeteg pózban lehet látni ilyen kéréseket, erre vonatkozó felhívásokat, hogy lazítsátok el a kezeteket. Erről is sok ilyen bejegyzés, poszt, videó szól, hogy miért, de azt gondolom, hogy ezt nem elégszer hangsúlyozni, és nem elég, még többet kell erről beszélni. És nagyon fontosnak tartom elmondani, hogy nem szeretném hibáztatni a vendégeket. 20 év a szalomban igazából arra hívta fel a figyelmemet, hogy a vendégek nyilván nem akarattal feszítik a kezüket. Az elején egyébként én is azt gondoltam, hogy azért feszítik, meg tehát valószínűleg lehet is erre példa, hogy valóban azért is feszítik, hogy lássák ők is, amit csinálsz. 1. 2. A vendégek akaratlanul feszítik sokszor a kezüket. 3. Van olyan vendég, akinek alapból keményebb a keze. Tehát nagyon sok fizikai munkát végzett életében, alapból olyan típus például, de van olyan, tehát nekem volt olyan vendégem, aki varrónő volt 30 évig, és az ollót, ahogy sok-sok éven keresztül ugye vágta az anyagot kézzel, konkrétan a kisujja, a gyűrűsüje, meg a középső konkrétan le volt merevedve. Tehát azt nagyon nehezen tudtam forgatni, mozdítani úgy, hogy én lássam. Ugye most miért fontos nekünk, hogy lássuk, amit csinálunk, mert ugye a körmöt, amikor tartjuk, akkor mi ugye, és amitől sokszor megfájdul az embernek a kez, az azért van, mert ugye visszafele szeretnénk feszíteni, vagy lefele, hiszen fölülről szemből kell néznünk a körmöt. Na most, hogyha csak szemből nézzük, az sem rossz, de ugye a tanfolyamokon is azt tanítjuk, hogy több szögből nézzétek meg azt a körmöt, hogy a megfelelő körömformát lássátok. Oldalról, szemből, fölülről, alulról. Na most, hogyha ugye sokszor a vendég feszít, nekünk pedig állandóan ellent kell tartani, az sajnos olyan problémákat tud eredményezni, mint amilyen problémám nekem is lett. Ezen túl nekem van még más problémám is, de ugye nagyon sokszor látjuk csoportokban, hogy izületi gyulladás, alagút-szindróma, a könyök be tud gyulladni, tehát igazából nyilván minden olyan munka, ami ugyanazt a mozgást, tehát minden olyan munka, ami alatt ugyanazt a mozgást csinálod sok órán keresztül, egy idő után sajnos lesz következménye. De azt gondolom, hogy ezeket a problémákat lehet késleltetni,
Méghozzá az együttműködő vendégekkel. Én tudom és látom, hogy nagyon sokszor iszonyatosan nehéz a vendégeknek is arra figyelni, hogy folyamatosan lazítsák el a kezüket, de valahogy meg kell próbálni erre őket rávezetni, és meg kell tanítani nekik, ami nagyon nehéz egyébként, mert ez kb. Ilyen, nem tudom, mert közben ugye beszélnek, mondják a saját életüket, mesélnek az életükről, hol jót, hol rosszat, ugye tudjuk, hogy rengeteg mindent hallgatunk meg, de mindeközben valahogy meg kell tanítani nekik, hogy ahhoz, hogy akár hozzád is hosszú távon tudjon járni, ahhoz muszáj együttműködőnek lennie is. Nem, tehát, hogy ezt mi nem azért mondjuk, mert most minket idegesít az, hogy így vagy úgy tartják a kezüket a vendégek, hanem azért, mert nem tudunk hosszú távon így dolgozni. Illetve ugye ilyen problémákat tud okozni a folyamatos erőltetés. Na most a pattanó ujj, ami nekem van most a kezembe vagy az ujjamba, az is ugye egy folyamatos erőltetésnek sajnos a következménye, hogy ugye az izületen egy csomó alakul ki, és az in nem tud úgy mozogni, nem tudom, hogy ennek mi a szakmai neve, tehát az a lényeg, hogy egy csomó alakul ki, és emiatt nem tud szabadon mozogni, és egy csomó pattan át tulajdonképpen. Ez ugye egy gyulladást is okoz, és a gyulladás is okozza ezt a csomót. Ez nem csak fájdalommal jár, ez fájdalom, nagyon-nagyon kellemetlen, illetve minden egyes mozdításnál pattan ez az izület, ez a csomó. Na most én voltam több helyen ezzel kapcsolatban, hogyha nem foglalkozunk vele, illetve nem találunk rá megoldást, vagy nem keresünk, akkor sajnos előbb-utóbb ennek az lesz a következménye, hogy egy idő után nem tudjuk behajlítani a hüvelykujjunkat, mert hogy akkora lesz rajta ez a csomó. Ennek van egyébként műtéti megoldása is, én ennek is utána jártam, gondolkoztam egyébként abba is, hogy akkor megműtetem. Az egy ilyen 2-3 hét, hát még a doki azt mondta, hogy minimum 2 hét, de inkább lehet, hogy 3 kieséssel jár, hiszen ugye a hüvelykúj egy folyamatos erőltetésnek van kitéve a munka közben. De végül is abban maradtunk az orvosommal, hogy először megszúrja, tehát megnézzük, kaptam szteroidot, meg lidokaint egy injekción belül, és ezt a problémás területre beinjekciózta, és akkor megnézzük, hogy ennek egy elnyújtott hatása van, megnézzük, hogy megoldást nyújt-e. Nyilván a szteroid nem a legjobb dolog, de van az a pont, amikor már nincs más megoldás. Szóval ez egy nagyon-nagyon nehéz ügy. Valahogy próbáljátok meg felhívni a vendégeknek is a figyelmét erre, hogy ez mennyire komoly, tehát hogy ez nem hiszti a részünkről, ez nem problémázás, tényleg nem hiszti, hanem egyszerűen ennek tényleg komoly következményei lehetnek. És ugye tényleg vannak olyanok, most is ma pont láttam egy ilyen posztot, akinek extra halmozott problémái vannak. Úgyhogy valahogy próbáljátok meg ezt megfelelően kommunikálni a vendégeitekkel, a vendégek pedig valahogy próbálják meg ezt megérteni, és segítsék a ti munkáitokat, mert ez kell sajnos ahhoz, hogy hosszú éveken keresztül tudjatok dolgozni. Tehát az a helyzet, hogy nem gépek vagyunk, hanem emberek, és lehet, hogy most még nem érzed, mert tényleg én is az első 10-15 évben nem nagyon éreztem. Többször rászóltam én is a vendégekre, hogy lazítsd el, ne te nézd, hadd én nézem, stb., de akkor még nem éreztem ennyire ennek a súlyosságát. Igazából ennyire erősen az elmúlt 3-4 éve körülbelül érzem ennyire, hogy most már ez elég komoly probléma nekem a mindennapokban. És az a helyzet, hogy hiába próbálja az ember nem, tehát
tudatosan tudod, hogy a vendég nem direkt szivat téged, valahogy a tudat alatt bennem is volt egy ilyen, hogy haragszom a vendégekre. De ezt is tudatosan kell kezelni, hogy nem, ők ezt nem direkt csinálják. De tanítani kell nekik, hogy még jobban figyeljenek oda rád, és arra, hogy zavartalanul tud végezni a munkádat, és probléma és fájdalom nélkül. Igazából nem is csak a zavartalan a legfontosabb. De most én sokat gondolkoztam rajta, hogy hogyan tudom olyan állapotba hozni a vendégeket, hogy tudjanak lazítani. Ugyanis ez egy nagyon komoly probléma, én azt gondolom manapság. Ott a telefon, ott az okosóra. Sokszor látom a vendégeimnek a kezén az okosórát, mindig felvillan, ilyen értesítés, olyan értesítés. Tehát manapság egy olyan világot élünk, olyan életet élünk, hogy folyamatos készenlétbe vagy. Azt érzed, hogy neked folyamatosan reagálnod kell valamire. Mindig meg kell nézni valamit. Írt ez, írt az, pittyent a telefonom, úristen, lehet, hogy fontos. És ez is lehet egyébként egy olyan dolog, hogy ami ezt eredményezi, hogy nem tudunk ellazulni. Tehát nincs már az, mint régen volt, hogy ritkán, azért szoktam még néha is látni, hogy ez most az én időm. Itt én most csak magammal foglalkozok, körmösömmel beszélgetek, és senki más nem érdekel ebben a másfél órában, vagy egy órában. Nyilván vannak kivételek, telefonálhat a gyerek az iskolából, stb. De ezt egyre ritkábban látom, hogy az emberek merjék maguknak megengedni azt, hogy most őket mindenki egy kicsit hagyja békén, és tudjanak lazítani. Tehát sokszor mondják, hogy hallod, nem érzem. Tehát rászólok, lazítsd el a kezed, ellazítja, esküszöm, eltelik 10 másodperc, és megint így állnak az ujjai. Mondom, ha-hó. És így megszoktam egy picit most már lengetni a kezüket, hogy így áll az ujja. Tehát oké, hogy lehet, hogy a csuklója az laza, de az ujja az így áll. Ez nem tudatos. Tehát meg kell tanulnunk tudatosan lazítani. Nagyon nehéz, én tudom, de tényleg meg kell tanulni. Úgyhogy igazából ennyi, amiről szerettem volna veletek beszélni, vagy nektek beszélni erről. Meséljetek nekem egy kicsit arról, hogy kinek milyen problémái vannak. Segítsünk egymásnak azzal, hogy milyen megoldásokat tudtok, milyen ötleteket. A vendégverést azt nem szeretném, tehát ilyeneket is szoktam látni, hogy csapkodjátok vagy csapkodja valaki a vendégnek a kezét a reszelővel. Tehát ezek nem számomra, ezek nem megoldást jelentő dolgok. Tehát valami olyan jellegű ötletet várok tőletek esetleg tényleg, ami nálatok bevált a szalomban. Segítsünk egymásnak ötletekkel, és kicsit beszéljetek róla, meséljétek el, hogy nektek milyen egészségügyi problémáitok lettek a szakmátok végzése alatt. Kíváncsi vagyok, ki hány éve van mondjuk az üzletben, a szalomban, ki hány éve dolgozik ezen a területen, és kinek milyen problémái alakultak ki. Kicsit beszélgessünk erről, és hívjuk fel a figyelmet a vendégek számára, hogy ez egy komoly dolog, és igenis segítsenek nekünk azzal, hogy hosszú távon tudjuk az ő körmeiket szépíteni. Jó? Várom a hozzászólásokat. Mindenkinek szép napot, sziasztok!